Az Energofish csapata már ismerős helyszínre tér vissza a mai adásban. Benzár Zsolt bajnokunkkal fogunk együtt horgászni a Zetelaki tározón. Szokás szerint itt mindig gyönyörű környezet fogad minket. A környező erdők már különleges színekben pompáznak, és készülnek a tél közelettére. Üdvözlöm a nézőket egy újabb Horgászat Határok című műsorban. Mint ahogy azt már megszokhatták, mielőtt termékeink piacra kerülnek, rendszeresen teszteljük őket. Mai adásunkban egy féderbotot fogok tesztelni, amely a Benzár All Around nevet viseli, valamint egy új etetőanyagot a Feeder szériából, méghozzá egy D-véreset. Nadă care o să aibă numele seria Feeder. Din seria Feeder o să testăm ziua de azi nada de plătică. Ha már az etetőanyagról beszélünk, akkor röviden bemutatnám. Szemcsézete közepesen őrölt, ami azért van, hogy minél könnyebben kioldódjon a kosárból. Ehhez még hozzáadok egy kis folyékony aromát fahéjas ízesítésben. De ez az etetőanyag amúgy is intenzív aromával rendelkezik. Hozzáadunk egy kis angolmorzsát és egy nagyon kevés mikropelletet fokhagymás ízesítésben, ami köztudott, hogy a vadvízi halak kedvence. Bedobás előtt, amikor megtöltöm a kosarat, hozzáadok egy kis csontit, pici angolmorzsát, fokhagymás mikropelletet és egy nagyon kevés csemege kukoricát. Ez a kukorica is még tesztelés alatt áll, de nem sokára piacra kerül, mint a Benzár család tagja. Ez nem egy hagyományos csemege kukorica, speciálisan vágott, nagyon puha, de mégis nagyon bírja akár a távoli dobásokat is. Potrivite pentru pescuit la distanțe mari. Egy henger alakú kosarat használok, amelynek súlya 30 g. Körülbelül 40 méter távolságra horgászok, itt a vízmélysége körülbelül 8-9 méter a számításaim szerint. Tehát egy mélyvízi pecánk lesz ma. Ilyenkor rendkívül fontos, hogy bedobás után megfeszítsük a zsinort és a bocspiccét tegyük a víz alá. Így nagy esélyünk van arra, hogy pontosan mindig ugyanarra a helyre érkezik a kosár, mert egy 9 méteres vízben, ha ezt nem tesszük meg, akkor a kosár akár 1-2 métert is jobbra vagy balra csúszhat, és ilyenkor a horgászatunk már nem lesz pontos. Coșuleț în dreapta, stânga 1,2 m și nu mai aveți aceeași precizie. Deci foarte mare grijă. Ezért hangsúlyozom, hogy figyeljünk oda, amikor a kosár a vízfelszínhez ér, megfeszíteni a zsidort, bocspiccet a víz alá. Se întinde firul sub apă. Firul, bineînțeles, e un fir multifilament. Természetesen fonott zsinorral horgászom, ilyen mély vízen monofillel szinte semmi esélyünk. A víz nagyon mély, és ha netalán felélénkül a szél, akkor viszonylag erős áramlatok keletkezhetnek, ezáltal egy monofil zsinorral a kapásokat szinte alig vennénk észre. Közben bevágtam egy kapásnak. Önök is láthatják, hogy a féderbot, amelyről műsorunk elején beszéltem, 3,90-es hosszú. Azért választottam ezt a méretet, mert ahogy a parton is látszik, komoly törések vannak, amelyeket tuskók, gajak tarkítanak, ezért a halakat minél gyorsabban víz közé kell emeljem, hogy a végszerelékem ne akadjon be. És íme egy gyönyörű dévér.
Közben dobok egy újat. Ahogy az előzőekben is már mondottam, a bocspiccét a víz alá süllyesztettem, körülbelül 12-13 másodpercet tart, amíg a kosár a mederfenékre ér. Abban a pillanatban, amikor ez megtörtént, a bottartóra helyezem a fédert. Bár a hal megszakított minket, de folytatom a mondandómat a botról. Reméljük, hogy amikor ez a műsor adásba kerül, akkor ez a féder már a horgászboltok polcain lesz. 2 hozban lesz megtalálható, a 360-as és a 390-es, amivel most horgászom. A féder nem hiába viseli ezt a nevet. Nagyon sokat dolgoztunk rajta, hogy egy olyan horgászbotot fejlesszünk ki, amely alkalmas legyen akár egy finom pecára, kisebb halakra, de akár pontyozhassunk is vele, és ne kelljen több botot vásárolnunk ehhez. A féderünk 5 cserélhető heggyel rendelkezik. 3 üveg szálhegy, amelynek dobósúlya 0,5 óz, 1 óz, 1,5 óz, és van 2 karbonhegyünk, amelyek 2-3 ózosak. Ezekkel pontyozhatunk, de alkalmasak egy folyóvízi pecára is. A horgászbot anyaga egy high modulos karbon, pontosabban IM12-es, ami azt jelenti, hogy nagyon rugalmas, de ha szükség van rá, akkor a kellő pillanatban fárasztáskor bekeményedik. Lehet ez a bot elsőre kicsit túl keménynek tűnik, de ez a dobásnál előnyt jelent, és amikor a kapást kell jeleznie, akkor minden apró rezdülésre reagálni fog. Sajnos, ahogy a kamerát figyeltem, közben elrontottam egy gyönyörű kapást. De nincs semmi probléma, azt jelenti, hogy a halak megjelentek az etetésünkön. A pecát egy méteres előkével kezdtem el, a horog pedig egy 12-es Fine Magotta Drenámtól. Hogyha halak nagyobb számban megjelennek az etetésemen, akkor változtatni fogok az előke hosszán. Valószínűleg le fogom rövidíteni, és a horgot is lecserélem egy Excalibur Brame-re 12-es vagy 14-es méretben. Csalizni csontival fogok. 2 vagy 3 tűzök a horogra, ezeket is különböző színekben kombinálom. Fontos, hogy milyen kosarat választunk. Szerintem most ez az apró lyuk a legalkalmasabb, mikor ilyen jellegű vizeken horgászunk. Most már nem hibáztam el, szinte dobás után jelentkezett a kapás. Nagyon szépen látszik, hogy gyönyörűen dolgozik az üvegszálhegy. Az etelaki tározó dévérei elég harciasak és jól védekeznek, mivel a víz nagyon oxigéndús. Próbálunk kicsalni minél több dévért, most elsősorban ők jelentkeznek, de nem ritka a padúc vagy akár a bodorka sem. Tehát, mint már mondottam, a kosárnak a rostája legyen apró lyukú.
Ez azért jó, mert ilyen mély vizeken 8-9 méteren azt szeretnénk elérni, hogy az etetőanyag csak a mederfenéken oldódjon ki 2-3 perc után. Nem szeretném, hogy víz közt is kioldódjon az etetőanyag a kosárból, mert ez azt jelenteni, hogy a halakat víz közre emelném, és így nagyon megnehezítem a pecámat. Ahogy már mondottam az előzőekben is, mindig egy hosszú előkével kezdek. Ez lehet 1 méter, de akár 1,5 méter is, főleg, hogyha nagyon óvatosan kapnak a halak. Önök is láthatják, hogy itt vannak az előre megkötött hosszú előkéim. Ebben a tartóban 14 darab fér el. Szépen ráírtam például itt egy 14-es Drenan Red Magot, 14-es zsinóron van megkötve. Ha már az előkéről beszéltem, akkor azt tudom javasolni, hogy szerintem 0,13-asnál vékonyabb zsinórt ne használjunk, főleg akkor, hogyha a halakat egy kicsit erőltetni kell. Én ma egy 14-est választottam, a fonott zsinór elé kötöttem egy Leader Shockot, amelynek hossza körülbelül 8 méter és átmérője 0,22-es. A fonott zsinór is nagyon vékony és nagyon gyorsan jelzi, hogyha a kosár körül már ólálkodnak a halak. Már megmutattam önöknek az előketartómat, de szükségünk van még egy ilyen kis dobozkára is, ahol mindenféle hozzávalókat tartunk, köztük gubancgátlót, forgókapcsot, ütközőt, karabínert, mindenféle végszereléket. Ezekkel akkor dolgozom inkább, mikor kint hideg van és nem bírok horgászni, de ez azért elég ritkán fordul elő. Ez a dobozka mágnesek segítségével csukódik. Azt ajánlom önöknek, hogy dobás előtt néha még nézzenek hátra is. Múltkor, amikor itt pecáztam, egy nőstény medve jelent meg a hátam mögött, természetesen azért elég messze volt tőlem, de úgy látszik, hogy amikor elmentem a horgászhelyről, lejött és még szemezgetett az itt maradt etetőanyagból. Ízlett neki a fahéjas aroma. Egy nagyon finom kapásnak vágtam be, de a 0,75-ös hegy nagyon szépen jelezte. Feltehettem volna 0,5-öst is, de azt nem ajánlom, amikor hullámok vannak. Erősebben meghajlik, és ezáltal nem látjuk a kapásokat. Mindig egy olyan kompromisszumot kell találni, hogy olyan hegyet válasszunk, amelyik a legjobban jelzi a kapást. Egy újabb dévért sikerült becsapni, tetszett neki a 2 fehér és egy piros csonti. Ma egy Ryobi Arctica orsót használok 4000-es méretben.
Ezt már nagyon rég használom, és nagyon-nagyon meg vagyok elégedve vele. Kiváló választás egy ilyen keszegezésre. Eddig sosem hagyott cserben ez az orsó. Most nem volt kapásom, de ha nem is történik semmi, 3-4 percenként mindig újra dobok. Így a halak már megszokják a becsobbanó kosárzalját. És már tudni fogják, hogy ez a zaj kaját jelent számukra. Nagyon sokszor a dévér reagál a becsobbanó kosár zajára. Természetesen körülbelül 1 óra peca után már nagyon sok hal kell legyen a környéken. Először egy kicsit megrázta a bocsficét, és utána teljesen elhúzta. Nem egy klasszikus dévérkapás volt, valószínű egyedül megakasztotta magát. Önök is láthatják, hogy folyik belőlük az etetőanyag, ami azt jelenti, hogy ízik nekik a kaja. Eleinte óvatosabbak, de hogy egyre többen összegyűlnek az etetésen, bátrabbak lesznek. Ha ilyen mély vízen horgászunk, ajánlatos a horgot a Csonti hegyébe tűzni. Gyönyörű kapás. Ez már sokkal határozottabb volt, mint az előző. Ez azt jelzi, hogy egyre több hal van az etetésen. Sok a konkurens hal, ilyenkor jelentkeznek ezek a határozott kapások. Reméljük, sikerül majd egy nagyobb dévért is fogni, mert ez átlagos méretű. Közben lerövidítettem az előkémet 50 cm-es hosszra. Ez már valamivel szebb. Az ilyen dévéreket kerestük. Ha még emlékeznek a csernavodai kalandunkra, de úgy látszik, itt Zetelakán találkozunk velük. A nap szépen lassan lenyugodott a hegyek mögé.
Ezért itt nagyon hamar besötétedik. Körülbelül 3 órát pecáztam, és mindjárt megmutatom a mai zsákmányt. Mai tesztelésünk azt hiszem jól sikerült. A féderbot kitűnően működött, az etetőanyagra sem lehet panaszunk. Nagyon jó hatással volt a halak kapó kedvére. Szerintem jól sikerült a mai peca és a tesztelés, de erről majd önök is meggyőződhetnek, ha a boltok polcairól ezeket a termékeket fogják választani. Mivel még jócskán maradt etetőanyagon, valószínű holnap is visszatérek ide. Viszontlátásra a következő műsorunkig, és görbüljön a bot!